Sziasztok! Szeretném bemutatni ezt a Klarstein mini mosogatógépet. Alapvetően ilyen kétterítékes méretű, látható, hogy nagyjából mennyi eszköz fér el benne. Ezt a kosarat ki lehet innen venni. És látható, hogy itt van benne a forgólapátja. És van benne külön, ha ezt letekerem, van külön sótartálya, szóval vízlágyítós változat. És ha levesszük itt a tetejéről a dolgokat, itt külön lehet bele vizet tölteni, szóval hálózatra csatlakozás nélkül is, simán árammal lehet használni mosogatásra. Szóval ilyen nyaralókba vagy akár lakókocsikba is ideális lehet. És igazából azon kívül, hogy kicsi a mérete, majdnem megfelel egy rendes mosogatógépnek, szóval fönt is van egy pici, az most a kamerán nem látható, de fent is van egy pici ilyen kis pörgettyűje, ilyen kis lapátja, ami föntről is nyomja a vizet. Már olyan 3-4 hónapja használjuk ezt a mosogatógépet, és egyenlőre tökéletesen bevált. Itt van a bekapcsoló gombja, és akkor itt lehet a programokat választani. 1-es program, 2-es program, 3-as. Van egy Eco, a P1-es a Eco gyors program, vagy Eco programja, ez tart a legtovább, de sokkal jobban elmossa az edényeket. Van a P2-es programja, ez egy 1 órás program igazából, ez ilyen poharakhoz ajánlott. Meg van a P3-as programja, ami egy fél órás ilyen gyümölcsmosó program. Ja nem, a gyümölcsmosás az itt van. Hát ez egy ilyen gyors söblítő program igazából. Én ezeket nem nagyon használom, mi mindig vagy az Ecot használjuk, vagy a 1 órásat, mert az még elég jó, mert 40 percig tényleg csak mosogat. És akkor van még egy 12 perces gyümölcsmosó programja, egy 1 óra 55 perces ilyen cumis mosó, ilyen fertőtlenítő programja. És van egy ilyen, hát egy ilyen kifejezetten pohármosás, ilyen fényesre öblíti a poharokat program. És hogyha beállítjuk a programot, amire szükségünk van, például P1-esre, akkor az F gombbal be lehet kapcsolni a tányérszárítást. Van a tányérszárítás, meg van a fűtés módja. Amikor a tányérszárítás mód van, akkor csak a ventilátorral folyamatosan kerinteti a levegőt, de hogyha a rendes szárítási programja is be van kapcsolva, akkor melegíti is az edényeket, is sokkal gyorsabban szárad. De én úgy vettem észre, hogy sokkal csúnyábban száradnak meg, ha gyorsan vannak szárítva, így hogyha csak nem sürgős és nem akarok egyszerre többet mosni, akkor azt nem szoktuk bekapcsolni, hanem simán így P1-es program minden kikapcsolva, és akkor 2 óra 40 perc alatt elmos. És amúgy ezek pont elmosott edények, ebből például pont látszik, hogy egy kicsit még vizes, de ebből pörkölt volt, pörköltetettünk éppen, és amúgy szerintem nagyon szépen elmossa. Itt van egy pizzavágó is, ezt is szerintem tökéletesen fényesre elmosta, pedig ez tiszta pizza maradék volt. És az egyetlen egy hátránya, hogy külön nem adnak hozzá ilyen kis evőeszköztartót, és ennyi evőeszköz fér nagyjából bele, amit normálisan el tud mosni. Meg ami még érdekes, hogy nekünk úgy jött csak be, hogyha így a mosogatógépbe befele néz a domború oldala, vagy a homorú oldala a kanalaknak, akkor nem mossa el rendesen, hanem pont kifele kell néznie. Nem tudom, hogy mi a logika benne, de hogy így működik normálisan. Annyi egyetlen egy hátrány egy rendes mosogatógéphez képest, hogy nincsen benne öblítő tartály. Ide lehet beletenni, hogyha folyékony mosogatószert használ az ember. De ugye
sokan használnak kapszulát. Aki kapszulát használ, mi ilyen finish kapszulát használunk. Na, ilyen. Ez a Finish Ultrának a legdurvább kapszulája. Igaz, hogy nagyon pici a mosogatógép, szóval jóformán fölösleges bele. Na, a fókusz visszajön. Szóval igazából fölösleges bele egy egész, de nekünk ez bevált, és egyelőre mi ezt használjuk, ilyen kis fém edélybe tároljuk őket. És pazarlásnak tűnhet, de mi ebbe a mosogatógépbe egy darab kapszulát szoktunk beletenni, annak ellenére, hogy pici, és nem szokott mosogatógép maradvány lenni benne, meg hasonlóak. Nekünk ide a beépített szekrény, vagy nem beépített konyhaszekrénybe van betéve. Annyi, hogyha valaki így akarja betenni, szóval nem kint tartja az asztalpulton, akkor nekünk van egy ilyen fürdőszobai elszívói toldalt van beépítve, mert anélkül nagyon bepárásodik és bemelegszik a hely, és konkrétan leáll a mosogatógép. Nem veszel észre semmit, csak egy az egybe kikapcsol, és nem tudja az ember, mi a baja. És hát ez a baja, hogy a pára és a meleg miatt kapcsol ki, mert mióta ezt az elszívót mi beépítettük a szekrénybe, azóta semmi baj nincs vele. Szóval igazából jóformán ennyi. Ugye a stop gombbal, vagy ha az ember kinyitja menet közben a mosogatógépet, akkor leáll, szóval le lehet állítani, és most elindítok egy 12 perces gyümölcs mosást, hogy nagyjából látható legyen, hogy amúgy hogy működik. Leöblítjük ezeket az edényeket. Most igazából, mivel nekünk hálózatra van kötve, most beszívja feltölti magát, mert van hátul egy tartálya, ugye, amit itt manuálisan kézzel ez alatt föl lehetne tölteni. Azt most ő szépen feltölti, és onnantól igazából a hálózatra le is lehetne kötni, mert abból fog gazdálkodni a mosogatás során, 5 literes a tartálya. Szóval 5 liter vízzel most el bármelyik programot használod, 5 liter vizet fog felhasználni. És a sima Eco program olyan 55 fokig tud mosni. A többi meg ilyen 65-70 környékén, azt hiszem. Szóval a Baba program is olyan 65-70 fokon mos, és igazából így. Próbáltuk a Baba programot is a sima mosogatásra, de igazából úgy vettük észre, hogy sok edény nem szereti azt a melegebb hőfokot, és cserébe nem is mos el jobban. Szóval az Eco program igaz, hogy sokkal tovább tart, nem másfél óra, de valahogy jobban elmos. Annyi még, hogy itt látszik egy kis csapjelecske. Az a normális, hogy kapja a vizet, van víz, mert ha nincs víz, akkor ugye nem fog elindulni. Mert most például, ha föltöltött az 5 literes tartály, majd mindjárt elkezd csipogni. Szerintem pár másodpercen belül elkezd csipogni. És az azt jelzi, hogy megtelt a tartály, ne is tovább, vagy ha hálózaton van, akkor automatán már nem fogja tovább tölteni. És akkor most ugye mivel vízlágyító van benne, mint a rendes mosogatógépekben, most a gyantáján szépen átszivattyúzza a vizet. És itt bal oldalt bent, most nem nyitom ki, de ott bal oldalt bent lent fogja beengedni a mosótérbe az első adagot, mert több adagba mos. Szóval öblít, és akkor így cserélget, azzal az 5 liter vízzel, így adagolgatja igazából magának. És akkor nagyjából ennyi. Nagyon probléma nincs vele, a gumiait kell néha áttörölni, mert a zsír szeret, de ez a rendes mosogatógépeknél is így van, szeret a gumiperembe a zsír beülni. És akkor majd mindjárt nem sokára el fog szépen indulni.
Nem tudom, hogy mennyi lesz belőle látható. Esetleg megpróbálom közelebb tenni a kamerát. Még közelebb. Úgy. És akkor így nagyjából látható lesz. El is kezdte. És akkor látszik, hogy föntről is sprickolja le a vizet, lentről is fölfele nyomja, föntről lefele nem nagy nyomással nyomja, csak így áztassa, de lentről fölfele a normális nyomással nyomja, mint egy rendes mosogatógép. És akkor nem sokára el is fog sötétülni igazából a kép, vagyis a gép kikapcsol magától a világítás, és akkor szépen lassan lehet elmos magába. Nem egy vészesen hangos gép amúgy, egy ilyen, hát tud olyan zavaró lenni, mint egy mikro, egy halkabb mikro hangja van szerintem, ezért is raktuk be mi a szekrénybe. Így azért halkabb. És akkor, ha már idehoztam a kamerát, akkor megmutatom, hogy hoppá. Ott van, oda van nekünk beszerelve jobb oldalra a elszívó, és az nyomja kifele a meleget, meg a párás levegőt. És itt láthatóak a kezelőfelületei, amiről beszéltem. Ott látható is, hogy a P1 a Echo, a P2 az egy ilyen gyors mód, a P3 az meg ilyen pohármosogatásra van, de ott külön ezek is nyomkodhatóak, ezeket is ha az ember nyomkodja, akkor gyümölcsmosás, ez a fertőtlenítős mosás, pohármosás, és ha a P-t nyomkodod, akkor P1, P2, P3 közt tudsz változtatni, az F-fel meg ugye a szárítást, meg az ilyeneket tudod bekapcsolni, és külön lehet a gépet időzíteni, hogy időzítve kapcsoljon be. És középen mutatja az időt. A kézikönyve szerint lehet a vízlágyítást is állítani benne, attól függően, hogy kinek milyen kemény a vize. Mi nem állítottunk rajta nagyon semmit, mert nekünk jó volt. Én egy fokozattal vettem föntebb, a biztonság kedvéért. Én ahogy észrevettem, nagyjából majdnem, hogy havonta kell sóvod után tölteni. Szóval a legelsőnek írja, hogy mennyit tegyél bele, azt hiszem 500 g-ot vagy 250 g sót. Nekünk a gyári fokozatnál egyel föntebb van a vízlágyítása, szóval egyel jobban lágyít, és így kell havonta nagyjából sóval tölteni. De mivel elég olcsó a só, így nem ezen akartam spórolni, a gép élettartalmának, meg a mosásnak meg jót tesz, hogyha tényleg jó lágyvízzel mos. És ilyenkor szépen igazából a tükröződés miatt nem teljesen látszik, de szépen ő így csendben elmosogat. És azok a tartozékok, amik meg ott vannak fönt, ezeket gyárilag adták hozzá. Van egy ilyen cumis üvegmosó, ez meg egy ilyen gyümölcsmosár. A gyümölcsmosó, a 12 perces gyümölcsmosó módhoz. Azt szerintem nem melegíti a vizet, de hogy őszinte legyek, még nem néztem meg, hogy a gyümölcsmosás az melegít a vizet. És ha rákeres az ember, hogy Klarstein mosogatógép, akkor igazából ezt ki fogja dobni. Van sokfajta, Blitzwolfnak is van egy nagyon hasonlója, meg ilyenek. Én ezt például azért vetettem el, mert abban is vízlágyító. Szóval nagyon sokan panaszkodtak, hogy fél év után tiszta vízkő, hát nem szedték szét, szóval nem tudták meg, de nem fűt rendesen. Szóval a fűtőcekász nem működik benne, mert valószínűleg tiszta vízkő lett. És ezt elkerülve én ezt a Klarsteint választottam, ebbe van vízlágyító. Öblítő tartály az nincs benne, ezért használunk kapszulákat, a legegyszerűbb. Hát sajnos ennyi hátránya van, de cserébe pici, elmos, szóval mi azzal mosunk el mindent jóformán, még a fazekakat is. Szóval nekünk megfelel, és aki úgy véli, az vegye meg.